A trianoni békediktátumról még a történelemben kevésbé jártasak is hallhattak már, hiszen nagyon gyakran képezi a közbeszéd témáját. Kevés olyan magyar történelmi esemény van, mely ekkora hatással van mindmáig mindennapi életünkre. Ezt a hatást mi, felvidéki magyarok sokkal jobban érezzük. Nagyon sok családban máig ott porosodnak azok a bizonyos fehér lapok a fiókok mélyén, melyekkel a frissen újjáalakult csehszlovák kormány felszólította a kollektíven bűnössé nyilvánított felvidéki magyarokat, hogy hagyják el szülőföldjüket. Sokuknak egész életüket kellett becsomagolni egy 40 kg-os csomagba. A szerencsésebbek a lakosságcsere során Magyarországra kerültek. A szerencsétlenebbeket rabszolgaként adták el Csehországba, az ottani parasztoknak és gyáraknak. Családok, sőt egész falvak keltek útra. A helyükbe pedig új honfoglalók érkeztek. A jövevények nem tisztelték annak a földnek a szokásait, melyen új szállást kaptak. Az eredeti tulajdonosoknak még az emlékét is próbálták eltörölni. Ez a folyamat mind a mai napig tart. Már-már a felvidéki hétköznapok részévé vált, hogy folyamatosan derítik ki nevezetességeinkről, történelmi nagyjainkról, hogy valójában szlovákok. De Trianon nem csak a múltunk elrablásával és nagyszüleink életének megkeserítésével fejtette ki hatását. Trianon jelen van a mai generációnak az életében is. Hiszen magyar identitásunk legerősebb bástyáját, anyanyelvünket is folyamatosan ostromolják. A lehető legkülönfélébb módokon próbálják ellehetetleníteni anyanyelvünk használatát. A vizuális nyelvhasználat korlátozása mellett nemzeti jelképeinket is ösztűz alá vették. Sporteseményeken nem lengethetjük a nemzeti lobogót, de megpróbálták betiltani nemzeti imádságunkat is. Csak is egységes, határozott fellépéssel tudtunk gátat szabni soviniszta uszításuknak. Nemzeti identitásunkhoz való makacs ragaszkodásra biztat és kötelez felmenőink példája. Szüleinké, akik a Mecsiár korszak elnyomó időszakában is magyar iskolába adtak minket. Nagyszüleinké, akik megélték a világháborút és megélték a hontalanság éveit. Az ő szüleiké, akik megélték Trianon. Azé a 102 névtelen áldozaté, akik a komáromi római katolikus temetőben alusszák örök álmukat. Ők voltak azok a bátrak, akik szembe menve az antant hatalmak akaratával megpróbálkoztak a lehetetlennel. Életüket áldozták azért, hogy felvidék egy elrabolt szegletét, Komáromot visszajutassák a magyarokhoz. Ilyen elődök után nem tehetjük, hogy feladjuk identitásunkat. Jelenkorban nincs más dolgunk, mint megélni magyarságunkat. Megmaradni magyarnak, hozzon bármit is a jövő. Így élünk mi, felvidéki magyarok, 100 évvel Trianon után.